Egy gyors agendát hadd mutassak. Dióhéjban fogok beszélni a szerződéskezelésről, mégiscsak egy EMI konferenciáról van szó, nem egy jogi gyűldéről. Utána érintem, hogy az üzlet számára milyen hozzáadott értékkel bír, milyen technológiákat alkalmaz, hogy azt elérjük, illetve a legérdekesebb részben, a harmadik fázisban kiemeltem 3 use case-t, az egyik ez az információkinyerés névelemfelismeréssel, a másik a szövegosztályozás, a harmadik pedig a Generative AI, amihez egy rövid demo is fűződni fog. Itt az OpenAI-nak a GPT-4 modelljének a segítségével fogunk kommunikálni egy szerződéssel, úgyhogy valóban ChatGPT nem lesz, de sajnos egy ChatGPT logó az szerepel az előadásomban, azért előre is elnézést kérek a résztvevőktől. Úgyhogy mi is ez a szerződéskezelés? Ahhoz, hogy tényleg dióhéjban tudjam átadni, 2 nagy részre osztottam. Ugye egyrészt vannak az ilyen adminisztratív, tartalmismereti vonatkozások, másrészt pedig a pénzügyi kockázati elemek. Miről szól? Hát szeretném megismerni a szerződés tartalmát, a szerződőfelek jogait, kötelezettségeit. Ha bármi módosulás vagy változás van a szerződésben, azt nyomon kell követni, azzal az új információval dúsítani az eddigi tudásunkat. Pénzügyi részen pedig hát arról van szó, hogy általában valamilyen pénzcserére szól a szerződés, valaki fizet, valaki pénzt kap, ezeknek szeretnénk ismerni a korlátait, kockázati faktorait, tehát rendesen átvilágítani a szerződést, illetve hát olyan dolgokban is rejlik némi kockázat, hogy valaki eltér a sablontól, egy szabványtól, egy mintától, hiányzik az e-aláírás, és hát ezekben is rizikó van. És ez mit jelent? Ugye több tucat, több száz, több ezer oldalnyi jogi szöveget szeretnénk pontosan, precízen feldolgozni, amihez sajnos kihívások párosulnak, ezekből 3 gyűjtöttem össze. Egyrészt egy nagyon manuális, időigényes procedúráról van szó, nem kell burkolni, unalmas is átolvasni egy szerződést, nem is arról beszél, hogy milyen hosszú idő, ha pedig sok szerződésről van szó, akkor az egésznek az átláthatósága, ellenőrizhetősége az drasztikusan csökken, és hát talán a harmadik, ez a hibák és az emberi mulasztás, ez a legkomolyabb kihívás, ugyanis lehet a szerződés eleve hibás, lehetnek a kinyert információk hibásak, illetve lehetnek kihagyott elemek, például egy fontos kondíciót vagy kritériumot, ha nem ismerünk, az elég kellemetlen meglepetéseket tud sajnos okozni mindenkinek. Úgyhogy adjuk ezt hozzá a mesterséges intelligenciát, és először tekintsük át, hogy a nagyvilágban milyen hatásmechanizmusa van, hogyan realizálható vele üzleti haszon, és 1-2 példát hoztam. Tehát általánosságban a kihívás a cégek számára a szerződéseknek az átvizsgálása, a jogszabályoknak való megfelelés, például a beszerzéssel nagyon sok papírmunka jár, tehát ezek az automatikus formakitöltések, szerződés átírások, szerződés átemelések, illetve hát a pereskedéshez is ugye kapcsolódik a felpereshez is, az alpereshez is, dokumentum, ellenkérelmek, viszontkereseti reakció generálása, stb. És a középső oszlopban itt azt látjuk, hogy milyen hatásokat tudunk elérni a mesterséges intelligenciával, és hát, mint látszik, igazából több tízezer órányi munkát tudunk kiváltani percek, másodpercek alatt, illetve a legtöbb folyamatnak az időigényét meg tudjuk felezni, ami egy óriási hozzáadott érték, de ugye, hogy lassan áttérek ugye az érdekesebb technológiai aspektusokba, kezdjük el felfedni, hogy milyen megoldások mentén tudjuk ezt elérni. Ehhez 5 példát hoztam. Először is nyilván kezdjük a legszexibb témával, szinte erről szólt a keddi nap a konferencián, hogy a Generative AI milyen hozzáadott értéke van. Ugye szerződések esetén szinte, mint hogyha jogásszal folytatnánk közvetett párbeszédet, tudunk kérdezni a szerződéstől, instrukciót adni neki, hogy valamit írjon át, valamit írjon hozzá, valamit adjon hozzá, fogalmazzon újra valamit, kérhetünk egy összegzést, ugye senkinek nincs kedve elolvasni egy hosszú jogi szöveget, és hát ehhez például segítségül hívhatjuk az OpenAI-t, vagy a Hugging Face-en található több száz modellt, és ehhez fog kapcsolódni majd a demo is az előadásnak a végén. Akkor a második pont, ez a tradicionális információkinyerés, ez miről szól, tehát szerződések tele vannak kincsekkel, dátumok, pénzösszegek, személynevek, szerződőfelek, jogi kifejezések, mint az alkalmazandó jog, a kártérítési kötelezettség, stb. Ezeket szeretnénk algoritmikusan kinyerni a szövegből, és ehhez is segítségül tudjuk hívni természetesen a modelleket. Akkor a harmadik, kevésbé ismert, de nagyon-nagyon fontos eleme ennek az egésznek a szövegszegmentáció. Ugye valljuk be, hogy a legtöbb esetben egy szerződés nem csak önmagából áll, vannak mellékletek, kiegészítő elemek, csatolmányok, ezeket érdemes szeparálni, és mind csak a releváns részt feldolgozni. Negyedik pontként a szövegosztályozást hoztam, erre is ki fogok térni a use case-ek során. Ugye ez egy ismert use case, akár csak az e-mailező rendszerünk eltávolítja a spam mappába az ártalmas elemeket, itt is hasonló osztályozó algoritmusok mentén tudunk például szerződéstípusok szerint
különbséget tenni, vagy nyelv szerint, illetve egy-két másik dimenzió szerint is tudunk mozogni. És ötödikként pedig a szemantikus keresést hoztam. Ugye jogi nyelv, jogi zsargon az bonyolult, nem értjük, nem beszélünk azon a nyelven, és hétköznapi megfogalmazással szeretnénk jogi szövegből kinyerni információt, amihez elengedhetetlen, hogy legyen valamilyen mögöttes erő. Ehhez például segítséggel hívhatjuk a vektoradatbázisokat és a szemantikai keresést, ami ugye segíti a laikusoknak azt a feladatát, hogy tudjanak kommunikálni a szerződésekkel. És hát igazából akkor el is érkeztünk az érdekes részhez, szerencsére több üzleti zsargon nem lesz, úgyhogy kezdjük is el, mint mondtam, 3 érdekes példát hoztam, amivel mi is nap mint nap megküzdünk ezzel a New York-i kontrakt-AI céggel. Az egyik az információkinyerés lesz, névelemfelismerés véget, vagy a mentén, a másik a szövegosztályozás lesz, a harmadik pedig a generatív AI, és akkor kezdjük is ezzel az információkinyeréssel. Itt igazából, hogy jobban lássuk, hogy milyen szövegek keletkeznek így általánosságban, a jogi környezeten kívül 3 másik iparágat is felsoroltam, ez a pénzügy, egészségügy és a retail, és akkor itt látszik, hogy milyen szövegek keletkeznek, milyen szövegekből szeretnénk kinyerni az információt, de én, hogyha a jogi környezetnél maradok, akkor itt jobb oldalt látjuk, felsoroltam 1-2 olyan elemet, amit szeretnénk algoritmikusan kinyerni a szövegből. Mint mondtam, lehet ilyen az összes dátum, pénzösszeg, szerződőfelek, tulajdonnevek, cégnevek, jogi hivatkozások, és hát vannak ugye bonyolultabb jogi kifejezések is, mint például kötbérhez vonatkozó elemek, vagy permentesség, tehermentesség, adómentesség, mindenféle jogi helyzetnek a leírása, alkalmazandó jog. Ezekre fogunk látni példát a következő dián, ahol ennek a technikai részét mutatom be. Hát akkor nézzük meg ezt az egész folyamatot. Először is szögezzük le, hogy itt is egy szöveg osztályozásról van szó, csak nem a teljes szöveget kell kategorizálnunk, hanem szövegen belül részeket szeretnénk beazonosítani és helyesen klasszifikálni, és akkor ehhez elsősorban kellnek nekünk címkék. Itt ugye meg kell adnunk, hogy a szövegen belül hanyadik karaktertől hanyadik karakterig tart az adott névelem, milyennek a felvett értéke, és hogy szeretnénk ezt elnevezni. Hogyha ez megvan, akkor segítségül tudunk hívni egy osztályozó algoritmust. Ehhez egyébként számomra bevált módszer az, hogyha leemelek mondjuk a Hugging Face-ről egy előtanított modellt, és ezt mondjuk a spacing keresztül, vagy hogyha szeretnék vele jobban megszenvedni, akkor PyTorch-on keresztül szépen finom hangoljuk egy adott problémára, és így egy általános modellből egy ilyen specifikus modellt tudunk gyártani, és itt jobb oldalt látszik a végtermék, ugye mit látunk, az, hogy a szövegben pontosan beazonosítottuk ezeket a kategóriákat, és a pozicionális elhelyezkedésüket is megismertük. És akkor igazából itt 3 dolgot emelnék ki, amivel mi nap mint nap találkozunk, és segíti a gondolatmenetünket. Először is a modellépítési döntéshozás az mindig kihívás, ugyanis építhetünk egy nagy modellt, ami ugye sok tucat, akár 50-100 névelemet egyszerre képes kezelni, viszont észrevehetjük, hogy vannak olyan névelemek, amelyeknek a teljesítménymutatóik nem javulnak, tehát a modell küszköd velük, nem tudja őket kinyerni, beazonosítani, vagy pontatlanul azonosítja be őket, ekkor érdemes elgondolkodni azon, hogy esetleg egy névelemre egy modellt tanítsunk be, amelynek kifejezetten egy feladata van, hogy azt az információt ismerje fel a szövegben, és azt próbálja kinyerni. Most a következő elem, amiről beszélnék, ez a Span Categorizer. Egyébként a tavalyi Budapest ML konferencián egy magyar úriember előadott, ugyanis ő segített ennek a fejlesztésében. Végső soron ez is arról szól, hogy információt nyerünk ki a szövegből, csak ugye vannak akár szabályokkal, tehát ilyen regex kifejezésekkel leírható elemek, mint például a dátumok, pénzösszegek, ezeket elég egyszerű felismerni a szövegen belül, viszont vannak bonyolult kifejezések, akár nagyon hosszú jogi névelemek, amelyek strukturáltalanok, szabálytalanok, nincs visszatérő formáik, tehát nehéz őket akár szabályokkal leírni. Ehhez tudjuk segítségül venni a Span Categorizert, ami ugye a tradicionális, determinisztikus névelemfelismeréssel szemben egy probabilisztikus modell, és igazából végső soron tényleg az a lényege, hogy a bonyolult névelemeket, a bonyolult információtartalmat is ki tudjuk ezzel nyerni a szövegből. És egy harmadik dolog, amire nagyon fókuszálunk minden nap, az az, hogy mire szeretnénk optimalizálni a modellt. Ugye sok esetben Precision, Recall, F1, Accuracy, AUC, vannak ilyen metrikák, amelyek mentén egy modellt tudunk optimalizálni. Az én tapasztalatom azt mondja, hogy főleg a jogi környezetben, főleg a névelemfelismerésnél a Recall sokkal fontosabb. Ez ugye azt jelenti, hogy képzeljünk el mondjuk 10 oldalnyi jogi szöveget, és azon belül beazonosítottunk 30 dátumot. Mondjuk ebből a dátumból 2 hibás. Mondjuk felismertünk véletlenül egy IP címet, vagy egy telefonszámot dátumként.
Ez egy sokkal kisebb hiba, ugyanis minden más potenciálisan dátumot azt láttunk, azonosítottunk, és nem siklottunk el egyetlen elem fölött sem. Sokkal nagyobb veszély rejlik abban, hogyha mondjuk az 5. oldal közepén van egy dátum, amit nem látott sem a modell, emiatt sem az ember, és annak a jelenlétéről nem tudunk. Tehát ezt értettem az alatt, amikor azt mondtam, hogy a recall ebben a helyzetben szerintem sokkal fontosabb, mint a precision. És akkor igazából ugorjunk a következő use case-re, a szövegosztályozás, ugye szintén jogi környezetnél maradok én, de biztatom a hallgatóságot, hogy olvassátok át ugye a többi iparágon belül, hogy milyen esetek mentén találkozunk ilyen osztályozással. Jogi környezetben ugye leginkább szerződés típusokat szeretünk megkülönböztetni, tehát valami adásvételi, bérleti, szállítási, licenc, szolgáltatási, rengeteg szerződés típus van. Viszont ugye vannak más dimenziók, amik mentén érdemes klasszifikálni. Például ilyen lehet a nyelv, tehát megállapítani, hogy egynyelvű vagy többnyelvű, vagy konkrétan milyen nyelveken íródik a szerződés. Ilyen lehet egy úgynevezett priorizációs klasszifikáció, ami mondjuk a pénzügyi kitettség, vagy az időbeli aktualitás szerint rendszerézi a szerződéseket, és akár heti szinten megmondja, hogy melyikre érdemes odafigyelni, mert hogy annak az nagyobb prioritást élvez. Illetve ilyen lehet mondjuk a személyes vagy érzékeny információk tartalmi szintje szerinti osztályzás is. És akkor nézzük meg ennek a technikai megoldását. Ez egy fokkal egyszerűbb, mint a névelemfelismerés, és itt is szeretném elmagyarázni a folyamatot. Először is van egy szerződés, vagy egy dokumentum, azt szeretnénk átengedni egy úgynevezett vektorizáló, vagy szövegbeágyazó algoritmuson. Hogyha megvannak a vektoraink, akkor tovább engedhetjük egy osztályozó algoritmusnak, ami ugye elkezdi felismerni a mintázatokat, az összefüggéseket, és jobb oldalt látjuk a végterméket, ugye 3 címke van, 3 potenciális szerződés típus, és mindegyikhez hozzárendeltük a valószínűséget, hogy legnagyobb valószínűséggel melyik releváns az adott szerződés esetében. És itt több mindenre szeretném felhívni a figyelmet. Először is ennél a vektorizáló lépésnél fontos felismernünk, hogy mi releváns számunkra. Először is sok esetben kulcsszavak, kulcskifejezések jelenléte fontosabb, mint a teljes szövegnek a kontextus, vagy a teljes szövegnek a jelentése, és éppen ezért el kell döntenünk, hogy milyen jellegű vektort alkalmazunk. Tehát egész egyszerűen szógyakoriság, szövegek előfordulására fókuszáló vektorokat is tudunk alkalmazni, ilyen a tradicionális count vectorizer, vagy TF-IDF vectorizer. Hogyha szeretnénk egy általános jelentést tartalmat figyelembe venni, akkor például használhatunk ilyen word2vec, vagy fast text vektorokat, de hogyha szeretnénk a teljes, aktuális kontextus figyelembe venni, akkor ilyen transformer alapú, BERT jellegű, BERT családba tartozó vektorizáló algoritmusokat használunk. A mi tapasztalatunk egyébként azt mondja, hogy sok esetben egy TF-IDF, tehát egy szógyakoriságon alapuló vektor, az sokkal hatékonyabb, mint egy BERT alapú modell, hiszen nekünk nem olyan fontos a szövegnek a jelentése, inkább bizonyos kulcskifejezéseknek a jelenléte. Akkor a következő, amire felhívnám a figyelmet, az input adatoknak a mennyisége. Ugye nagyon sok esetben nem kell a teljes szerződés szövege ahhoz, hogy eldöntsük, mi a típusa. Elég mondjuk csak a cím, vagy csak az első pár bekezdés, és nyilván minél kevesebb adaton kell akár tanítani, annál hatékonyabbak vagyunk, hiszen utána sokkal kevesebb adatot kell átengedni ezeken az algoritmusokon, sokkal gyorsabban kapunk vissza predikciókat valós időben, tehát sokkal hatékonyabban tudjuk használni akár egy termékesítés során. És a harmadik dolog, amire felhívnám a figyelmet, ez a címkékhez vonatkozik, a címkéknek a mennyisége. Ugye az utóbbi időben minden a generatív AI-ról szól, de azért az utóbbi 1-2 évben nagyon sokat fejlődött a few-shot learning, zero-shot learningnek a módszertana. Én úgy tudom, hogy talán nem a következő, de egy előadással később lesz szó a zero-shot learningről, úgyhogy én abban nem is mennék bele. Inkább a few-shot learninget érinteném. Maradjunk ennél a példánál, van 3 címkénk, és mondjuk címkénként választunk ki 2 adatpontot, összesen 6 adatpontunk van, és ezen few-shot learninget tanítunk egy modellt. Bármilyen hisztérikusan hangzik, 6 adatponton tudunk tanítani egy modellt, amiből ez a few-shot learning algoritmus szépen kinyeri az általános generális összefüggéseket, és out of the box elég jó predikciókat tudunk vele létesíteni. Úgyhogy igazából azt a korlátot, ami nagyon sokáig bajt jelentett, hogy nincs elég adat, kevés a címke, drága a címkézés, azt most át tudjuk lépni, és akár a few-shot learning, akár a zero-shot learning algoritmusokat tudjuk szövegosztályozásra használni. Egészen hatékonyan. És akkor térjünk át a generatív AI-hoz. Itt is én a jogi környezetnél maradok, tehát mire tudjuk használni például egy GPT-4 jellegű modellt, vagy ugye a legújabb open source modellt, a Falcon modellt, mire tudjuk használni esetleg, amikor szerződésekhez szeretnénk
alkalmazni. Hát először is kérhetünk egy összegzést, egy kivonatott szerződésről, tudunk párbeszédet folytatni vele, kérdéseket feltenni, mint ahogy mondtam, tudunk instrukciókat adni, valamit módosítson, valamit írjon át, valamit írjon hozzá, töltsünk egy sablont, ilyen feladatokat tudunk ugye tesztelni, még csak teszteljük, hiszen azért gyerekcipőben jár ez a 6 hónapos sztori, de már csomó olyan startup van, főleg a nyugati piacokon, akik implementálták, és például GPT-4 modelleket kitesznek az ügyfelek elé, és azzal javítják az üzletfolyamatukat. És akkor nézzük meg ennek a folyamatát, ez egy fokkal, nem mondom, hogy komplexebb, de kicsit más, mint az eddigi tradicionális módszerek. Itt először is azt kell leszögezni, hogy hogyan kommunikálunk az ilyen text generation, large language modellekkel. Itt a promptokon van a kulcs, tehát a promptokon belül mi felteszünk egy kérdést, adunk egy instrukciót, és utána hívjuk a modellt, hogy ezt válaszolja meg, vagy végezze el. És vegyük ki ezt a harmadik példát, összegezd a kártérítési felelősséget. Na most ehhez ugye nekünk nem kell megint a teljes szerződés, nekünk mire van szükségünk? Azokra a szövegrészekre, úgynevezett releváns szövegrészekre, amelyek például tartalmaznak valamit a kártérítésről, a kötbérről, valamilyen felelősségről, tehát nekünk azok a részek kellnek, nem kell a teljes szerződést összegeznünk. És ezt hogy tudjuk elérni? Kell egy nulladik lépés, amikor betöltjük a szerződést, vagy a szerződéseket egy vektor adatbázisba, és ott minden szerződést felosztunk szövegrészekre, ezeket vektorizáljuk, és vektorként tároljuk. Ez miért jó? Azért, mert két vektor közötti hasonlóságot igazából egy CPU-n is századmásodperc alatt tudunk számolni, és ez a kulcsa annak, hogy mindig csak a releváns szövegrészt válasszuk ki. Tehát még egyszer, hogy a kártérítési felelősségnél vagyunk, nem kell a teljes szöveg, csak a releváns szövegrészek. Ha ezeket beazonosítottuk, például egy koszinusz hasonlósági metrika alapján, akkor úgynevezett kontextussal dúsított promptot tudunk készíteni, ami középen ez a második zöld téglalap. Ez azt jelenti, hogy megvan az instrukciónk, összegezd a kártérítési felelősséget, megvan a kontextus, ezek a szövegrészek alapján, ugye előválogattuk a releváns szövegrészeket, és akkor hívjuk meg a GPT-t, itt van a ChatGPT-nek a logója, és várjuk tőle a választ, és arra támaszkodunk, hogy a promptban megvan a kellő információ, a mögöttes modellnek a belső tudáshalmazában pedig a mintázatok, ami alapján ebből a kis kontextusból kinyeri emberszerűen a választ. És akkor itt pedig 4 dolgot sorolnék fel, amire fontos odafigyelni. Először is jön a tartalomnak az érzékenysége, tehát sokan például elfordulnak az OpenAI-tól, hogy ki kell küldeni az adatokat, ott ők feldolgozzák és visszaküldik a választ. Erre például kiskapu az, hogyha Microsoft Azure szerveren keresztül kommunikálunk az OpenAI-jal, mert akkor ugye minden a Microsoftnak az ökoszisztémáján belül marad, és így kisebb úgymond az információ, meg az adat szivárgás. A következő dolog, amire fejlődöm a figyelmet, ez a költségek. Tehát ki kell számolnunk, le kell ülni és matekozni, hogy akkor most 1000 szavanként fizessünk 3 centet, azért mert API-t hívunk, vagy hogyha felülünk egy saját GPU szervert, akkor ott ki kell számolni annak az overheadjét, és mondjuk egy dokumentumra eső egységköltséget. Ez nagyon sok minden befolyásolja, ezt mindenkinek el kell dönteni a saját use case-éhez, mi az, ami a pénzügyileg legjobb megoldás. És harmadikként pedig ezt a finom hangolás, a promptolással szemben ezt emelném ki. Ugye itt az előbb bemutatott példa ez a promptról szól, tehát mindent a promptban oldunk meg, viszont van arra lehetőség, hogy finom hangoljunk modellt. Ez azt jelenti, hogy a modellnek a belső tudáshalmazát, azt kiegészítjük a mi tudásunkat, tehát beleviszünk információt a saját dokumentumainkból, saját szerződéseinkből. Ez lehetséges, viszont itt úgy kell erre gondolni, hogy minél kisebb a modell, az minél gyengébb a modell, és minél több adatunk van, annál inkább éri meg ez a finom hangolás. Egy óriási modell, mint a GPT-4-et, azon kívül, hogy nem is lehet finom hangolni, nem is érné meg, mert akkora tudáshalmaz, hogy a mi icipici kis extra tudásunk az semmit nem ér neki, sokkal inkább támaszkodjunk arra, hogy a nagy kontextusú promptban fel tudjuk sorakoztatni a releváns szövegrészeket, és ki tudjuk nyerni úgy a nekünk szükséges választ. Negyedik pontként pedig a validációt hoztam, erre nagyon fontos kritérium, és a generatív AI-nak nincsenek címkézett adataink valós időben. Tehát az, hogy egy prompt 100-ból 100-szor hogy tér vissza, mekkora a szórás a válaszok között, a válaszok mekkora hányada elfogadható, azt nekünk kell tesztelni, és hogyha úgy érezzük, hogy tulajdonképpen mindig picit más a válasz, mert ezek nem determinisztikus modellek, de mindig elfogadható, akkor úgy gondoljuk, hogy akkor kitehetjük ügyfél elé. De hogyha néha 100-ból akár csak egyszer-kétszer elfogadhatatlan választ ad, vagy halucinál, akkor ott el kell gondolkodnunk azon, hogy esetleg a promptban tudjuk megoldani a problémát,
vagy finom hangolni kell, vagy ott egyszerűen el kell utasítani a generatív AI-nak a felhasználhatóságát. És még itt a promptolásról annyit, hogy ugye az utóbbi időben drasztikusan nő ezeknek a prompt engine-eknek a száma. Hát ez pont olyan, mint amikor a Covid alatt a virológusok száma is folyamatosan nőtt. Én úgy gondolom, hogy ez a prompt engineering szakma is egy ilyen exponenciális görbén van, de nagyon remélem, hogy elérkezünk az inflexiós ponthoz, és akkor már egyre csitulnak ezek az önnevezett prompt engineerek. És akkor térjünk át a demóhoz, mit fogunk csinálni, a Python nyelvből, Python környezetből fogjuk hívni az OpenAI csomagot, és a GPT-4 modellel fogunk szerződéssel kommunikálni, összegezni fogjuk, kérdéseket fogunk feltenni, információt fogunk kinyerni, megkérjük, hogy valamit módosítson benne, és hát ki fogjuk értékelni, hogy működött, hogy mennyire megbízható a válasz, amit adott. És akkor menjünk is át, először megmutatom a szerződést. Ugye egy részvény elővásárlási jogról van szó. Ez egy 9 oldalas jogi szerződés, viszonylag hosszú, viszonylag unalmas, tele van ilyen struktúrált elemekkel, mint formulák, meg egymással nem szinkelt aláíróblokkok, tehát úgy gondolhatjuk, hogy a struktúráltalansága miatt megküzdhet vele akár egy GPT-4 modell, tehát mindjárt leteszteljük és meglátjuk, hogy mit tudunk elérni vele. Úgyhogy menjünk is át. Ugye itt megmondtam, hogy ez lesz a dokumentum, hogy fel fogunk dolgozni. A GPT-4 algoritmus fogjuk segítségül hívni, és 4 use case nézzünk meg. Kérdéseket teszünk fel, instrukciókat adunk, információt nyerünk ki, és kivonatolunk. És úgy gondolom, hogy időszűke miatt megyek rögtön a prompthoz. Mint mondtam, prompton belül fogjuk megoldani a problémát. Így néz ki egy prompt. Ugye azt mondjuk neki, hogy az alábbi kontextus alapján válaszold meg a kérdést, hogyha nem tudod, akkor ne adjál választ. Itt a kontextus, ide fog bejönni a szerződésnek a szövege, itt az aktuális kérdés, és itt a válasz 2. pont. Miért 2. pont? Ezek ugye szöveggeneráló modellek. Egyik modell sem tudja, hogy éppen kivonatol, vagy fordít, vagy question answering problémán van alkalmazva. Egyik modell sem tudja. Minden ilyen modellnek egyetlen objektívája van, mindig a legnagyobb valószínűséggel oda tartozó szót pakolja oda, és addig pakolgassa a szavakat, amíg úgy nem érzi, hogy kiegészítette a szöveget. Ez az egyetlen objektíva, és nézzük meg, hogy reagál például kérdésekre. Ilyeneket kérdezek tőle, hogy mi a címe a kontraktusnak, és akkor szépen kinyeri nekünk. Kik a szerződő felek, ezeket is szépen beazonosítja. Mi az alkalmazandó jog, szépen kinyeri, hogy Delaware és Kalifornia itt a releváns jogkör. Tehát nézzük meg, hogy hogyha én élek ezzel a joggal és lehívom, akkor milyen egyenletekkel kiszámolom a részvények darabszámát, és ott is nagyon szépen kinyeri a formulát, tehát a paramétereket is elmondja nekem, tehát úgymond nem marad megválaszthatatlan kérdés. És akkor nézzük meg még egy trükkös kérdést, mikor született Michael Jordan? Azt mondja, hogy nem tudja. Ez nem igaz, ugye minden ilyen large language modell tudja, hogy mikor született Michael Jordan, nem azért, mert NBA drukkerek tanítják a modellt, hanem azért, mert a Wikipédián tanulnak ezek a modellek nagy részt, vagy hát arányaiban kis részt, de ez az info megvan a modellben, csak kértük a promptban, hogyha nem tudja a kontextusból, a szerződésből kinyerni az információt, akkor inkább ne válaszolja meg, ezt helyesen így is tett. De ugye most egy kérdéshez egyszer hívtuk az API-t, és összesen $1,4 költöttünk el, senki nem mondta, hogy olcsó mulatság a GPT-4, de hogy mi van akkor, hogyha minden kérdést egyszerre ömlesztve beadunk egy API hívással, és hát ha meg tudjuk tizedelni a költségeket. Nézzük meg, itt van az összes kérdés egyszerre feltéve a GPT-4-nek, és ezzel tér vissza. Itt vannak szépen sorjába felsorakoztatva a válaszok. Egyszer hívtuk az API-t, egyszerre megválaszolta mind a 10 kérdést, és a legtöbb kérdés ugyanúgy válaszolta meg, tehát szerződőfelek, alkalmazandó jogbizony. Ha megnézzük mondjuk a 10. választ, akkor itt megválaszolt, hogy Michael Jordan mikor született, de azt is odaírta, hogy ezt egyébként nem a szerződésből szedte ki. Tehát ezt mondtam a validáció során, hogy meg kell győződni arról, hogy szinte ugyanazon a prompton mekkora szórással térnek vissza a válaszok. Ez még elfogadható, de hogyha esetleg nem fűzné hozzá, hogy az információ nincs benne a szerződésben, azt már én nem fogadnám el, mert az már egy félig meddig hallucinációnak tűnik, hiszen ugye a szerződés alapján nem tudná megmondani, mégis odaírt valamit. Ez az, amiről mindenképpen meg kell győződni, főleg a jogi szakmában. És akkor nézzünk egy instrukciót, a prompt az szinte ugyanaz, csak kérdéseket instrukciót adok, és aztán azt mondom, hogy végezd el a feladatodat. Itt annyit kérek tőle, hogy írja újra az alkalmazandó jogrészt, a texasi jog az egyetlen releváns, és itt átírja mind a Delaware-i, mind a kaliforniai jogot Texasra. Miért úgy kezdő 10. pont alkalmazandó jog? Azért, mert a szerződésen belül is a 10. pont, a 10. kikötés az alkalmazandó jog, ő ezt felismert, és az egész részt úgy, ahogy van, átírta a kérésünknek megfelelően.
akkor menjünk tovább, nyerjünk információkat a szövegben, azt mondom, hogy kérek minden számot, dátumot, céget, embert, strukturáld őket és kategorizáld, és úgy tér vissza a válasszal. Nézzük meg, hogy mivel tér vissza. Itt vannak a dátumok, cégek, emberek, kulcsszavak, számok és fontos elemek. Tulajdonképpen, ha ezt elolvassuk, akkor már is van egy egész jó benyomásunk arról, hogy miről szól a szerződés, mint hogyha kivonatoltuk volna a szerződést, csak kulcs vagy névelem felismerés jelleggel. És akkor ezzel térünk is át az utolsó use case-re, ami a kivonatolás. Itt azt mondom neki, hogy a szerződés alapján írj egy rövid összefoglalót, nézzük meg, hogy mivel tér vissza. 3 sorban összegzi a 9 oldalnyi jogi szöveget, megtartotta a szerződőfeleket, a szerződés értékét, hogy mettől meddig valid, illetve, hogy mi alapján számolja ki mondjuk a részvényárfolyamat. És még egy dolgot nézzünk meg, mi van akkor, hogyha promptban azt kérem, hogy a választ egy bizonyos nyelven adja vissza. És akkor hasonlítsunk össze 2 dolgot, magyarul kértem a kivonatolást és oroszul. Oroszul azért, mert beszélem az orosz, tehát ki tudom értékelni a modellt, és rögtön nézzük meg, hogy a magyarban például az $1,32 részvényárfolyamot feltünteti, az oroszban viszont nem. De mi történt? A teljes prompt ugyanaz volt, kivéve a leges legutolsó szó változott csak meg, és azt is látjuk, hogy ez a 2 kivonat, ez nem egymásnak a tükörfordítása magyarról oroszra. Miért nem? Megint nem egy determinisztikus modellről van szó, nem arról van szó, hogy ő angolul elkészíti a kivonatot és lefordítja különböző nyelvekre, nem. Ő mindig a következő legnagyobb valószínűséggel oda tartozó szót pakolgatja oda. A magyarnál úgy gondolta, hogy magyar szóval kell kezdeni, az orosznál pedig úgy, hogy orosszal. Éppen ezért megint csak visszatérnék a validációra. Ezeket a modelleket főleg a jogi szakmában nagyon sokat kell tesztelgetni, mielőtt kiraknánk ügyfél elé. És akkor térjünk vissza a prezentációhoz. Nagyon kevés maradt, és úgy gondolom, hogy bele fogok férni. Ugye miért vagyunk itt? Mint mondtam, több mint egy éve dolgozunk egy New York-i kontraktjai céggel, nagyon sok mindenben dolgozhatunk velük, tehát névelem felismerő modelleket gyártottunk, szövegosztályozó modelleket, szegmentáló modelleket, generatív AI modelleket tesztelünk, és ezért gondoltuk úgy, hogy megalapozott itt a tapasztalatunk megosztásának vágya, főleg magyar közönséggel, és hát nyilván fontosan fejlődni szeretnénk ebben a szakmában, és talán még egy dolgot hadd említsek meg, hogy jutunk el tulajdonképpen egy AI vezérelt szerződéskezelő szoftverhez. Nekünk van egy alkalmazott módszertanunk, nyilván is levédve, de általánosak is mondható, de ami nekünk bejött az az, hogy először is koncentráljunk arra, hogy minden potenciális szövegforrást, hangfájlt, szkennelt szerződéseket, fényképelt szerződéseket, begépelt szerződéseket, különböző kiterjesztéseket mind integráljunk az adatok közé, utána építsünk egy minőségi korpuszt, ahol rögtön kiesnek az olyan információk, hogy mikor kell nekünk zero shot learning, mikor kell few shot learning, mikor kell generatív AI, mikor nem alkalmazhatók ezek. Itt ezeket el tudjuk dönteni, meg tudjuk hozni a döntéseket, és a legnagyobb az egésznek az orosznál része, az a modellfejlesztés, nyilván több ezer modell elérhető, ebből leválogatjuk a legjobbakat, elkezdünk tesztelni velük, finom hangolni őket, és ha úgy érezzük, hogy az ügyfél számára értéket teremtő modellt gyártottunk, akkor azt elkezdjük ugye termékesíteni, tehát itt ugye vannak mögöttes vektoradatbázisok, meg NoSQL adatbázisok, különböző szerverek, amelyeken ezek a modellek hogy fussanak, API-k, amiken keresztül ezekkel kommunikálunk, konténerek, amelyekben ezeket tároljuk, tehát az egésznek egy ilyen end-to-end folyamata van, és ebben szeretnénk részt venni, és igazából szeretném megköszönni a figyelmet. Nagyon remélem, hogy belefértem az időbe, és nagyon szeretettel várom a kérdéseket. Mindennel kapcsolatban, ami elhangzott az előadáson, tehát lehet az üzleti, lehet technológiai, névelem, osztályozás, generatív AI, stb. Illetve, hogyha kifutnék a végén az időből, akkor előre is szeretném megköszönni Orosz Gyurinak a lehetőséget, hogy itt előadhattunk. Köszönöm szépen a figyelmet!